Meyerbeernek a Hugenották című óriási operája, és az óriásit, ezt a jelzőt már használtam igen, a Verdinél is, de hát itt aztán az... Annál is. Igen, szóval ez egy ilyen hatalmas mű. Klári, téged, ugye legutoljára, amikor mi beszélgettünk, szerintem akkor a Puritánok voltak, ami szintén igen. egy ilyen olyan tour de force, amilyet csak az ember el tud képzelni, de hát ez is. Hát igen, de azért nem én vagyok az igazi tour de force, hanem a partnerem, Boncsér Gergely, mert akkor se őt fogom először kérdezni, hát te vagy a végig énekli primadonna. az egész 5 felvonásos operát, és az az érdekes, hogy ez egy úgy vezető szerep, Margit királynő szerepe, hogy igazából szorosan véve csak a második és harmadik felvonásban van. Ő, mint igazi politikus, tulajdonképpen egy katalizátora a cselekménynek, de lényegében cserben hagyja a főhőst, aki aztán az érzelmi hullámzáson keresztül végig is a halál küszöbére ér. Tehát a szerepem tulajdonképpen egyszerre felvillanyozó, tele van bravúr eszközökkel és nagyon látványos, de igazából egy kétarcú szerep. És ráadásul pont ebben a pillanatban jutott eszembe, hogy nekünk van egy nagyon szép duettünk Igen, együtt, ami egy picit úgy van rendezve, hogy minthogyha egy kacérkodás is ott elindulna, pedig hát tulajdonképpen csak egy megbeszélésről lenne szó, hogy ugye hogy hozzuk össze a katolikusokat a reformátusokat, és akkor végül mindenki mögé tudja gondolni, hogy itt ez most valódi kacérkodás vagy nem, de aztán ugye a szerelmi szálon a királynő csalódik, úgyhogy igen. Az is lehet, hogy a bosszú az ebből... Lehet, hogy azért hagylak elveszni. Milyen élvezettel beszéltek az előadásról is, meg a szerepetekről. Közben egyébként a próbából látunk részleteket. Így van. De ugye szeretitek csinálni, ez nagyon jó. És hát ugye, amit el is mondtatok, abból is egyértelműen kivehető, hogy ez egy énekes szempontjából ez egy ritkaság. Hogy... Hát ez egy nagy újdonság, ez a stílus. Így van. Tehát tulajdonképpen a francia nagyoperai stílus, az nem szerepel az Operaház palettáján. Én magam, aki a Bel Canto magyarországi papművének tartom magam, én se találkoztam a francia Bel Cantóval eddig. Tehát nekem ez egy abszolút újdonságvarázsa, és azt érzem, hogy bizonyos szempontból még előnyösebb, mint az olasz. Sosem voltam volna. Tessék. Ez egy nagy szerelem. Most a Bel Canto szerzők egy emberként kell neki a sírból. Nagy szerelem a részemről, nagyon tetszik. És ez egy nagyon-nagyon gazdag mű. Nem véletlen ez az 5 óra, mert tulajdonképpen az a furcsa, hogy nem egy zárt stílusa van ennek, hanem van egy Bel Canto stílusa, ami én vagyok, van egy francia opera lirik, a hallgatók talán a Faust, Gounod Faustjából ismerősnek tarthatják, és van egy deklamációs stílus benne, az a plebsnek tulajdonképpen a protestánsoknak a stílusa, ami már előre vezet Wagnerig. És ezt képzeljük el, hogy az olasz operai stílus és a Wagnert egy szintézisbe hozta a Meyerbeer, és közben még a francia stílussal körítve van. Hogy bírod? Kemény feladat volt, de beérni látszik, és nagyon sokat profitáltam. Már a tanulási folyamat alatt, épp ezt beszélgettük itt kint, hogy tulajdonképpen, ha minden jól megy, akkor a premier az tényleg az egy hab lesz azon a tortán, amit mindketten átéltünk. Igen. Ugye, hogy a Klári is mondta, hogy az új felfedezések, és számomra is mind technikailag, tehát énektechnikailag is egy nagy előrelépést hozott ez a szerep. És ha már a nagy operáról van szó, hát akkor ez a látványban is nyilván ugyanilyen grandiozitást von maga után. Igen, hát a legfőbb új elem, ami most az elmúlt években hiányzott az Operaház palettájáról, az a historikus jelmezek. Mindenféleképpen szeretném kiemelni Kovács Ivett Alida nevét, aki egyszerűen káprázatos jelmezeket tervezett. Én azt hiszem, hogy a 2002 óta tartó operabázi pályafutásomban nem voltam soha ilyen gyönyörűen prezentálva, és ezt elmondhatom a kórusról és a statisztériáról is, tehát elképesztő gazdagság jelenik meg a jelmezekben. Ez azt gondolom, hogy ez a hagyományos rendezést kedvelőknek ez mindenféleképpen egy ínyenc falat lesz. Igen, igazi pompájában fog akkor tündökölni az opera, amely hát, hogy mondjam, nagyon népszerű volt. Tehát Meyerbeernek a zenét, azt meg az operáit érdemes lenne elő és elővenni, bár irgalmatlan mennyiségű pénzbe kerülnek. Egyszer Meyerbeernek az unokaöccse, amikor meghalt Meyerbeer, elment Rossinihez, és azt mondta,
mondta, hogy kedves mester, írtam a nagybátyám halálára egy gyászindulót megnézni, és Rossini megnézte, és azt mondta, hogy tudja mit, jobb lett volna, hogyha maga hal meg, és a nagybátyja ír zenét az ön halálára. Ezzel befejezzük az operáról szóló, illetve nem, egészen nem, hiszen egy opera részlettel fogunk búcsúzni, de a hétvégi belépőt mindenképpen szeretnél szóhoz jutni? Tessék. Köszönöm, a csend is megfelelt, úgyhogy köszönjük a figyelmet. Jövő héten is jövünk, szombaton és vasárnap, szombaton Koltai Anna és Béli Ádám várja önöket, vasárnap pedig Ádámmal várjuk majd. Viszontlátásra! Viszontlátásra! Allora,